Kezdjük talán a leglátványosabbnál. Úgyis ott lesz elsoklat kerekesszékes pálya. Kerekesszékes labirintus az 110 méter hosszú, 3,6 méter magas. És mint minden labirintus ugyanarról a célról szól, hogy minél gyorsabban körbeérje benne, hogy minél gyorsabban kitaláljál benne. Ha azt tartod a labirintus céljának, mint a görögök, hogy így rohangálsz benne és kiérjél belőle, ha meg azt mondta a keresztények, hogy ez a lelkiség útja, akkor pedig ez végig zarándokul a 110 méteren. Mellette rögtön a jelnyelvi tér lesz majd, kis daktil ABC-vel, jelnyelvi játékokkal. Csak egy maradhat vetélkedőnknek a helyszíne. Ez mi lesz ez a csak egy maradhat? Csak egy maradhat az egy fogyatékos ügyi kvízjáték. Megismerkedhetsz az Ability Park összes vágó Istvánjával, Egri Jánosával és Rózsa Györgyével, akik mind képesek ezt a dolgot. És a végén Dévényi Tibi bácsival is találkozom, aki teljesíti három kívánságon? Nem. Reményeink szerint nem kell teljesíteni három kívánságodat. Itt egyébként fogyatékos ügyről lehet különböző dolgokat megtudni. A következő helyszín az mi ez? Itt két játék van alapvetően berakva. Az akasztófa játék az gyerekkorunkból ismerős. Ez így van. Annyi a különbség, hogy itt a gyerekkori akasztófa játékot Braille-jel vagy daktillal kell lejátszani. Tehát választhatsz, milyen betűtípusban dolgozol, és az lehet vakos vagy lehet siketes. Aha. Szegény Peti nagymamája, kis retro érzés a szigetről, a szigeten, tehát egy korábbi szigetre való visszautalás. Ez egy autistákkal kapcsolatos játék, sorrendet, helyszínt, időpontokat kell összeegyeztetni, hogyan és mint történik, hogyha neked van egy belőtt sorrendet, hogy mit csinálnál a szerdai, a csütörtöki, a vasárnapi, bármelyik napon, és az borul, mert másokkal találkozik. Mert hogy ez az autisztikus tulajdonságokat... Az autistáknál ez egy elég fontos dolog, hogy pontos napi rendjük legyen, hogyha bármi változik a programba, az be kell írni. És ha be van írva, akkor már el tudják fogadni? Mert újra megtanulja, persze. Ez egy napirendhez kötött dolog, ez napirendekhez tartozik. Ha bejött, akkor már majdnem kész van, ez lesz zöldöztető. Itt a Jajcica című nevű nagyon kedves retro ruházati bolt segítségével azt építettük ki, hogy vannak különböző sátraink, tehát mondjuk este a Magic Mirrorba akarsz menni, vagy a Táncdal sátorba akarsz felépni, a Krisnásokhoz, vagy az Afrika sátorhoz, vagy metal koncertre akarsz menni, akkor be kéne jönni és föl kell öltözni, van rá 5 percet. Okay. Gyertek, imbrutok megbeszéljük. Jó, oké. Okay. Ciao, hello. És aztán a továbbiakban. Itt ez benne, itt ez egy klasszikus sötétes játék, öltöztetős játék, mindenféleben. Ott éppen egy tojtói teherautó akart bejönni, de egy tojtói már elég van. Sportpálya. A sportpályán fogyatékos kis sportok közül lesz egy néhány dolog, elsődlegesen bocsa és kerekesszékes kosárlabda. Itt még nem is voltunk tényleg. Na, hát ez a motocrosszon edzett embereknek, speciális sporteszközökkel, handyvel, háromkerekűvel. Vagy... Igen, a handy az a kedvencem, az a kézi chopper. Kézi chopper, igen. Tehát ezekkel a, illetve rendes tandemmel vakos üzemmódban lehet majd menni. A vakos üzemmód az azt jelenti, hogy a vakokkal, hogyha közösen biciklizünk, akkor nem az a feltétlen. Vakok szeretik azt, hogyha ők ülnek elő, mert akkor az arcukba fúj a szél, hogyha hátul ülnek, akkor kitakarjuk őket. Ezért a vakok ülnek elő, és mit tekerünk hátulról. És nekünk kell irányítani? Persze. Miért? És ezt tehát hátul is mozgathatva a kormány egy tandemben, nem. Vagy? De a kommunikáció az mindent megold, tudod. Tehát beszélni lehet, hogy most jobbra kanyarodunk, most balra kanyarodunk, most vigyázz. És ebből voltak már balesetek, vagy valami? Persze, mindenből voltak balesetek, de hát figyelj, az emberi hülyeség határtalan. Tehát... Igen, no pain, no gain, ugye, ahogy az angol mondaná. Szóval az igazából a történet az arról szól, hogy megoldható, csak akkor jobban kell figyelni. Nem tudsz ugyanúgy száguldani vele, mint ahogy megszoktad, hogy te mész most. Mm. Ezen a területen lesz a leülős rész, ez lesz a központi része most az ability-s dolgoknak. Ide jönnek az asztali játékok, itt lesz egy ilyen kávézószerű kis nyugisabb terület. Ja, hogy akkor hoztok el. Figyelj, akkor hozzám
adok pénzt. Én egy fröccsöt maximum. Hát ez a terület lesz itt a nyugalom szigete a szigeten belül nekünk. Kézműves foglalkozások, meg egy kirakodó vásár van a végén, meg az internet kávézónk. Az miért speciális az internet kávézónk? Tehát ide bárki bejöhet bárki internetezni bejöhet, tulajdonképpen. Persze. Ez tök jó. Ez viszont, hogy bárki leülhet sakkozni, csak az az egy szabály lesz, hogy akkor sakkozni vakon kell, bárki leülhet internetezni, csak hogyha Jaws-os gép van, akkor az csak felolvasó programmal működik, és képernyő nincs. Tehát ez a Jaws, ez micsoda? A Jaws egy szövegfelolvasó program, hogy vakok használják. Hű. Ha olyan géphez hoz szerencséd éppen, vagy úgy sorsol neked a gép, akkor elképzelhető, hogy ahhoz a géphez kerülsz, amin lábegér van. Az igen. De még nem tudjuk, hogy lehet jobb klikkelni lábegére? Hát igen, a lábegér az jobb, nagyobb, és jobb, klik, jobb klik és középen a görgetős. Tehát ez kevés. Mászófala. Ugye önmagában nincs fogyatékos ügyi vonatkozása, csak nem azt mondjuk, hogy vakon mászol. És ez igaz? Persze, tehát vakok másznak. Tehát ráadásul pont ez a ezzel a szervezettel, ezzel az egyesülettel, aki a mászófal, a látássérültek szabadidő sport egyesülete közösen szokott mászni. És akkor szerveznek mászásokat, szerveznek közös túrákat, mindent. És ezt mennyi időbe telett leszervezni ezt kb? Az egész szigetet? Hát március elején írtunk egy, akkor jelent meg a civil szigetes felhívás, azzal egy időben jelent meg, hogy a civil szigeten lehet olyat csinálni, hogy te segítesz szervezeteknek, tehát te szervezed, nem csak programot hozol, tehát nem a civil szigetre résztvevőként akarsz jelentkezni, hanem segítő szervezetként. Mi azt vállaltuk el, hogy más civil szervezeteket befogadva csinálunk egy központi közös programot. Nagyjából éveleje óta szervezzük különböző szinteken, nem jelentett 6 hónap intenzív szervezés, hanem a többi munkánk mellett ezzel is foglalkoztunk folyamatosan az elmúlt. Mert hogy új Ability Park nyílt? A Dezsőfiben, a Dezsőfi utcában, az már az június 24-én nyílt, a Dezsőfi utca 18-20-ban az új Ability Park. Elköltöztük ugye közben a jövőházából, tehát ott volt egy költözés, azt le kellett bonyolítani, az új helyszín kialakítását. Fut 3 nagyobb projektünk még, ami majd a sziget után indult. Most itt hány szervezetet tömörít magában ez a szigetes Ability? Hát ugye úgy van, hogy most 3 vagy 4 szervezet jelentkezett be még fogyatékos ügyből, akik jönnek, őket befogadtuk, de magában a kirakodó vásárban még 4-5 szervezet van, pluszban akik teljesen mások, a látásérültek sportszervezete az teljesen különálló, és vannak olyanok, akik egyébként több szervezet hoznak, tehát a mozgássérültek állami intézet több programot hoz ki egy alapítványán keresztül, de ott mondjuk 3 vagy 4 szervezeti részt. Életében mi ez? Ez egy fejegér. Ez hogy, az egyik része. Ez hogy működik ez? Ott az úriember, ő fogja elmagyarázni. Szép napot kívánok! Ez pedig egy szemegér, de mindegy. Ez pedig egy szemegér, de ez most... De mi ez? Ez egy optika. Aha. Ez a szem mozgására fogja. És amerre a pupilla néz, arra fog majd a kurzor mozogni. Ha összerakom és ha működik, mi beállítom meg ilyesmi. Ez pedig, ez még nem látszik most egészen, ez egy kis kütyű. Na ez most hátulról látszik csak. Ez meg a fejegér, ez hozzátartozik az a sapka, bizony. De ez hogy jön rá? Itt ez a kis... Van benne az a pici, ez. És amerre a sapka mozog, arra mozog. Jobbra, balra. És előre bolintok enter, vagy mi? Nem, hanem... Az fölle lesz. Ha fixálsz, vagy a fixálsz. Pedig amit nem hozunk ki, az a, lehet fújkálni, csak ilyen fújkálósat nem hoztunk ki, mert az olyan privát, ugye ja. Szájába veszi ilyesmit. Persze. De az van, hogyha így mozgatod, és akkor megállsz egy helyen, akkor utána klik. Tehát így megy. Igen, meg van egy ilyen kis virtuális eszköz. Érzi az időt, eszköz, hogy mennyi persze, időt fixálom. Van egy kis virtuális eszköz, hogy fölviszed egy gombra, és akkor jobb gomb lesz belőle. Hát macerás, de működik. Ez a szemegér, ez a macerás. Ez iszonyú idegesítő, annak, aki tudja mozgatni a fejét.